Ebben a mai videóban azt szeretném nektek elmondani, hogy mit is gondolok a magyar vonatkozású, legfőképpen H0 méretalányú vasútmodellek témaköréről. Ez a mai is egy olyan téma szerintem, amit már régóta szerettem volna körüljárni, és megosztani róla a gondolataimat, véleményemet. Előjáróban ismét elmondom, hogy ez most megint egy elég szubjektív videó lesz, hiszen pontosan tudom, hogy ahány modellező, annyi látásmód van, és ez szerintem így is van jól. Először is most a nagyszériás gyártók sorozatgyártott termékeiről szeretnék beszélni, ezért nem fogom megemlíteni a kis szériás termékeket. Mit tekintek magyar vonatkozású vasútmodellnek? Szerintem ebbe a kategóriába beletartozik minden olyan jármű, ami hazai futásengedéllyel rendelkezett vagy rendelkezik, itt nálunk vonatokat továbbít, és a hazai vaspályákon rendszeresen megfordult, menetrendszerinti vonatokban közlekedett, utas szállított. Igen, ez nálam egy elég nagy kalap, és elég sok minden beletartozik, és most akkor hagy fejtsem ki, hogy szerintem miért. A helyzet az, hogy amikor elkezdtem érdemben foglalkozni a modellezéssel, ez 2006 környékén történt. Ekkor már volt egy minimális gördülőállományom, ez pár fugert kocsit, egy M41-est és néhány régi Pico NDK-s kocsit és mozdonyt takart. Én ugyan már gyerekkorom óta nagyon érdeklődtem a különböző nemzetközi vonatok iránt, a kedvencem a Lehár, Venezia, Mistral vagy a Saxonia volt. Sajnos az ezekhez való kocsik ekkor még lényegesebben drágábbak voltak, ha egyáltalán elérhetőek voltak, mint például egy fugert vagy egy régi Sicht kocsi. Így ezért maradtam ekkor még az elején az olcsóbb hazai téma gyűjtésénél, hiszen ez időtájt, ha belegondolunk, egy rokógosza kocsi árából 2 darab fugert kocsit, vagy inkább 2 is felett lehetett még vásárolni. Így ez az olcsóbb modellek irányába terelt először. Aztán, ahogy teltek múltak az évek, azért beszerzésre került a hazai járműállomány nagyja. Szépen lassan megérkeztek a Gosza és Kaf kocsik, Rokó és Tillig belföldi Y kocsik, Rokó NDK háló és fekvőhelyesei, a Bráva Halberstadti kocsik, Heris Y kocsik, és ezek között így már egyre több olyan formailag helyes jármű is került hozzám, amik később nagyon jól felhasználhatóak voltak a különböző nemzetközi vonatokban. Nagyjából 2018-ig előnyt élveztek ezek a klasszikus MÁV járművek a beszerzéseknél, aminek az oka a rendkívül hektikus elérhetőség volt első körben. Szerintem mindannyian ismerik azt a helyzetet, hogy egy MÁV modellből, ha az ember nem vesz addig, amíg a készleten van, könnyen hoppon maradhat. Ha csak szigorúan a MÁV feliratos járműveket akartam volna gyűjteni, akkor bizony eléggé behatároltam volna magamat. Főleg akkor, ha a cél az, hogy formailag nagyjából helyes modellek legyenek, hiszen ugyan már jobb a helyzet, mint mondjuk 10-15 éve, de azért még mindig nagyon sok mávos modell csak egy sima átfestés és nem egy forma variáns. Az átfestés alatt itt most azt gondolom, hogy mondjuk egy NDK-s Y kocsi egyszerűen MÁV színűre van festve, maradtak az eredeti ablakmagasságok, maradt a kocsi végeknek a szögletessége, maradt az eredeti NDK-s forgóváz, tehát ez gyakorlatilag csak egy átfestés számomra, még akkor is, hogyha nagyjából hasonlít a mávos kocsira. Emiatt, ha csak és kizárólag mávban gondolkozok, akkor néhol nagy kompromisszumokat kell vállalni, mind a korszakok, mind a járművek terén. Megéri. Ez szerintem legalábbis nálam részben érzelmi kérdés is. Belföldi vonatokhoz, akármennyire is pontatlanok a fugert kocsik, sajnos elengedhetetlenek. Egy klasszikus belföldi személyvonatot a 80-as vagy a 90-es évekből egyszerűen lehetetlen nélkülük kiállítani. Valamilyen szinten kötődök is ezekhez a kocsikhoz, emlékek és egyéb dolgok miatt. Viszont racionalizáltam már a mennyiségüket, de beszerezni már valószínű nem fogok belőlük, főleg olyan magas árakon nem, mint amikért mostanság árulják őket. A Tillig és a Rokó belföldi Y kocsijai is felemás képet mutatnak, részben ők is nélkülözhetetlenek sok vonathoz, azonban a szárka náluk is ott van a szememben, hogy a forma bizony nem jó.
Ha azonban túllépek a belföldi vonatokon, akkor egy másik világ nyílik meg előttem. Egy olyan, ahol sokkal kevesebb kompromisszumot kell kötni. Olyan lehetőségek, amik, ha csak MÁV dolgokkal foglalkoznék, soha nem lennének. Számomra az egyik legfontosabb például, hogy ki lehet állítani egy komplett szerelvényt exakt formailag helyes járművekből is. Ott van például a Bátori Nemzetközi Gyors, a kavkocsik a vonat elején, a MÁV NDK háló és kuzetkocsi és a PKP stok. Minimális kompromisszumokkal lehet leképezni a szerelvényt a terepasztalon. De ott van például a kokáért egy Liszt, vagy egy Lehár Eurocity, esetleg Bartók, vagy Venézia nemzetközi, vagy egy tetszőleges Railjet. Ráadásul sok esetben a szerelvényekhez szükséges külföldi kocsik megfizethetőbb áron érhetőek el a boltokban, illetve a használt piacon is találunk belőlük rengeteget. Sőt, ugyanazokból a kocsi típusokból még választék is van, hiszen például az Eurofima kocsikat, vagy a német IC kocsikat, de akár a lengyel Y kocsikat is több gyártó is kínálja, és még a legolcsóbb járművek is messze köröket tudnak verni egy bármilyen, csak sima átfestett, nem exakt járműre kinézetben. A sort lehetne még folytatni, de nagyjából ugyanide jutnék. Természetesen, mivel a terepasztalom egy hazai állomás modellez, a vontató járművek tekintetében általában a hazai mozdonyok közül választok, de ezekből szerencsére mind van elérhető, akár több gyártó jóvoltából is kapható modell. Gondolok itt például ilyenekre, hogy MÁV V63-as, Sergei, Nohab, Trax, Taurus, Gyesel Vectron, csak hogy néhányat említsek, vagy bejön a képbe most lassan a Pico V43-asa is a Fugert mellé. A tehervonati fronton még színesebb a kép, és még több opciónk van szerintem, főleg, hogyha a hatodik korszakban gondolkodok. Megszámlálhatatlanul sokféle teherkocsi lehet egy vonatban, és mozdony terén is több tucat magánvasúti jármű fordulhat meg nálunk rendszeresen, és nem csak a keleti blokk járművei közül. És akkor jön a nagy kérdés, ismét, hogy tekinthetőek ezek a külföldi kocsik, mozdonyok magyar vonatkozású járművel. Ugye mondtam már, számomra igen, mert ha egy kicsit utána járunk, akkor láthatjuk, hogy például ezek az említett szerelvények és kocsik évekig meghatározó járművei voltak, vagy éppen azok is a hazai nemzetközi személy- és tehervonatoknak, és nap mint nap láthatjuk, vagy láthattuk őket, esetleg utazhattunk velük, mint például a Helikon Intercity-n a lengyel és cseh kocsikkal, vagy a Varsóviával, amivel én is többször utaztam például a Balatonra. Végszóként még annyit tennék hozzá, hogy lassan kikobnak az régebbi személykocsik a forgalomból. Például alig van már üzemelő BY vagy klasszikus BHV. AP kocsikat nagyon régóta nem látni már, és ahogy ezek a járművek társaikkal eltűnnek a közforgalomból, szépen átveszik a helyüket az újabb generációk, amikből már modellben és jó eséllyel nagyobb a választék. Gondoljunk csak itt mondjuk a Halberstadti kocsikra, amiből van egy elég egyszerű kinézetű, pontatlan Tillig, és ott van mellette a Bráva, de már rokóból is ugye újra kapható a vezérlő kocsi. Meglátjuk majd, mit hoz a jövő, de remélem majd ráhal valaki az IC Plus-ra is, ahogy történt ez a KAF kocsikkal is, és egyre inkább majd az exakt modellek felé tendál majd a kínálat. Addig is én úgy látom, hogy rengeteg lehetőség van a hazai témában, amit kiaknázhat az ember, csak fel kell fedezni ezeket. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, és mint mindig, jó modellezést kívánok mindenkinek!